Nem tudom, tudjátok-e, hogy régen az egészséget tehát az egészséget olyan személyek oldották meg, akik bevonták a természetet, ami azt jelenti, hogy a mai értelemben vett természetgyógyászok csinálták ugye az egészséget. Tehát ami azt jelenti, hogy ők szedtek gyógynövényeket, és a gyógynövényeket felhasználták az egészség helyreállítására. És akkor az legtöbb esetben ugye ez úgy működött, hogy szülőről gyerekre szállt. És lényeg az, hogy gyógyítottak, és hát nem voltak olyan fajta jellegű gyógyítások, mint amik most vannak. És akkor a múlt században ugye elkezdték az olajat kibányászni, és akkor voltak már előtte is gazdag családok, és akkor az USA-ban az egyik gazdag család, konkrétan úgy hívják, hogy Rockefeller család, tehát az USA olajtermelésének a 70%-át uralta gyakorlatilag a második világháború előtt. És akkor hoztak egy határozatot, illetve egy törvényt, hogy mennyit birtokolhat egy család, mármint az olajvagyonból. Erre fogta a Rockefeller család, és ilyen csere eladást csinált, vételeladást, tehát gyakorlatilag eladta az olajrészvényeket, és vett helyette gyógyszergyárakban gyógyszerrészvényeket. És többek közt Németországban a legnagyobb gyógyszergyárat is lett részvényei, ezt úgy hívták, ezt a gyógyszergyárt, még mindig működik egyébként, hogy Eagle Farbe. És ez még mind a második világháborút megelőző és környéki időszak, tehát ami azt jelenti, hogy a legeleje időszakban volt ez. Na most onnantól kezdve, tehát a Rockefeller családnak nem csak az olajiparban lett óriási tulajdona, hanem a gyógyszergyártásban is. Tehát igazából úgy mondhatnám, hogy ez még akkor elsősorban ez ugye vegyszer és gyógyszergyár volt, ez az Eagle Farbe. És akkor ugye gondolkodott ugye a Rockefeller család feje, hogy lehetne ebből ezt a kettőből, mind a kettőből egy ilyen házasított üzletet csinálni. És akkor kitalálták azt, kikísérletezték, hogy lehet kőolajból gyógyszert gyártani. És hogy lehet minél nagyobb haszonnal gyógyszert létrehozni. Igen ám, de az volt a baj, hogy nem tudtak sok gyógyszert eladni, mert hiszen nem kellett a gyógyszer, mert mindenki igazából természetgyógyászok által, tehát a mai értelemben vett természetgyógyászok által gyógyította magát, illetve hát gyógyították őket, a természetgyógyászok gyógyították őket, illetve sok esetben még azt se kellett bevonni, hiszen kimentek a mezőre és akkor szedtek gyógynövényeket, és a gyógynövényekből csináltak olyan készítményt, főzetet, ami hatott arra a betegségre, ami nekik volt. Erre kitalálták azt, megint csak Rockefeller család kezdeményezésére, hogy szigorítsák ezekben a törvényeket. Tehát hogy szigorítsák be azokat a törvényeket, hogy mondják ki azt, hogy a természet gyógyászattal való gyógyítás az kuruzslás. És rászorították a természetgyógyászokat, és rászorították a lakosságot, tehát ugye gyakorlatilag hogy szorították rá a természetgyógyászokat, úgyhogy hát ha most gondolj bele, valaki természetgyógyász, és azt mondják rá, hogy kuruzslás, kuruzsló, és ezért börtönbe tudják csukni,
Hát de nyilván nem fogja csinálni, mert nehogy börtönbe csukják. És azt a hiányt, amit a természetgyógyászok hiánya okozta, ezt gyorsan pótolták ugye központi egészségügyi oktatással, aminek semmi köze a természetes gyógymódokhoz nem volt, és ha megnézed igazából most sincs. És hát lényeg az, hogy ezeket a törvényeket meghozták a 40-es, 50-es években az USA-ban, és ezáltal elkezdődhetett felvirágozódni a gyógyszeripar, illetve maga az egészségügy, mert ugye az egészségügy az egy nagyon nagy biznisz, mert hát hogyha valaki beteg, akkor ő nagyon akarja, hogy meggyógyuljon, és mindent megtesz annak érdekében, hogy meggyógyuljon, sőt akár anyagi szempontból is megtesz mindent, hogy meggyógyuljon, sőt azt is lehetne mondani, hogy ha valaki beteg, akkor hát eléggé fontos kiadás, elsődleges kiadások közé kerülhet akár a saját maga gyógyulása. Tehát lényeg az, hogy ugye a Rockefeller család az réges-régóta bizniszekből él, és onnan, most gondoljátok bele, hogy mondjuk az egyik Rockefeller fiú az apjának, a saját édesapjának uzsora kamatra adott kölcsönt, tehát ők ilyenfajta emberek, oké? Tehát hogy igazából mondjuk a Rockefeller családnak semmi nem számít, csak a biznisz, csak az üzlet, meg csak a pénz, oké? Na most és szépen, mivel mondjuk a Rockefeller család az körülbelül mondjuk 15 évnyi Magyarország, tehát Magyarországnak van egy havi költségvetése, az éves költségvetése az úgy durván olyan 20 000, tehát 20 000 milliárd forint, tehát 20 000 milliárd forint az éves költségvetés. Na most azt visszahozzátok, akkor kiderül, hogy olyan 1000 valahány száz milliárd a havi költségvetés, csak nem 2000 milliárd. Na most ezt, amit Magyarország előállít és költségvetést finanszíroz, na most a Rockefeller család ezt körülbelül 15-ször tudná kifizetni az éves költségvetésünket, érted? Körülbelül 15-ször, tehát ekkora a vagyona. Na most lényeg az, hogy gyakorlatilag ha a Rockefeller család szétosztaná a vagyonát, akkor a világon megszűnne a szegénység, érted? Tehát gyakorlatilag megszűnne a szegénység, meg az ilyen, tehát úgy értve, hogy az ilyen éhség, az éhség meg ilyenek, tehát teljes egészében.